Üdvözlöm! Juhász Péter vagyok a Nőörök Egészségbolt és Tapcentrumból. Nagyon sok kedves vendég van, aki megkeres minket talbetét ügyben, és szinte mindenki felteszi a kérdést, hogy vajon, hogyha talbetétet használ, nem kell nagyobb cipőre is váltania, ez egy gyakori félelem. Éppen ezért ebben a rövid videóban szeretném bemutatni önöknek, hogy melyik a leggyakrabban használt normál utcai cipőben való betétünk, és ezeknek milyen tulajdonságaik vannak. Az első ilyen betét, ami nagyon-nagyon népszerű a vendégek körében, ez egy egészen vékony alaplapos betét, ha jól megnézik, szinte tényleg csak egy zokni vastagság, és éppen ezért nem kell nagyobb cipőre váltanunk. Nagy előnye ennek a betétnek, hogy egy mikrofiber borítást kap, ez egy nagyon bőrbarát, antibakteriális, nagyon könnyen tisztítható, rendkívül jó textúrájú fedőborítás. Ami viszont tényleg nagyon fontos, hogy ez a betét milliméter pontosan a vendég lábára készül, pont akkora alátámasztásokkal és modulokkal, ami az a vendégnek a megfelelő egyensúlyát, a megfelelő alátámasztást fogja biztosítani. Tehát teljesen egyedi, milliméter pontosan illeszkedik a vendég lábához, és nagyon népszerű pont ez a keskenysége miatt. A következő betét ennél egy picivel vastagabb, ez egy polifón alapra készül. Ez a betét sem túl vastag, ez is kényelmesen viselhető a cipőkben, de inkább azokban a cipőkben szoktuk ajánlani, amelyek magasabb boltozattal rendelkeznek. Ilyenek az igazi kényelmi cipők, vagy eleve gyárilag betétezhető cipők, és a gyári betét helyére tudjuk ezeket beilleszteni. Szintén mikrofiberrel borítjuk, és szintén milliméter pontosan támasztja alá a vendégnek a lábát. Nagy előnye, hogy rugalmas, sokkal rugalmasabb, mint az előző betét, nagyon kényelmes használatot tud biztosítani. És van egy olyan betétünk, amelyik a kettőnek a lehető legjobb tulajdonságait ötvözi. Ez a betét is szinte csak egy zokni vastagsággal bír, viszont lényegesen hajlékonyabb, sokkal rugalmasabb, egy nagyon-nagyon kényelmes járát biztosít, ugyanúgy a vendég lábának a milliméter pontos alátámasztásával. A hölgyeknél gyakori kérdés, hogy ők az idejük nagy részét kényelmes papucsokba töltik, és ebben szeretnének keresni megoldást. Nos, olyan papucsokat találnak a Nőörök Egészségbolt és Tapcentrumban, amelyek eleve gyógypapucsok, és ezek a papucsok betétezhetőek. Ezek úgy néznek ki, hogy a kedves vendég kiválasztja a számára leginkább megfelelő, nekik leginkább tetsző kényelmi papucsot, elkészül egy számítógépes talpvizsgálat, ami alapján egészen pontosan meg tudjuk határozni, hogy hol, milyen modulrendszerre van szüksége a vendégnek ahhoz, hogy a lehető legkényelmesebb járást tudjuk számára biztosítani. Ezek után, ezekben a papucsokban elkészülnek azok a betétek, ami egészen pontosan a vendégre készül, tehát szinte névre szól, és ezeket a betéteket csiszolja bele a podiár ezekbe a kiválasztott papucsokba, és így névre szólóan kapja meg a kedves vendég. Ezzel tudja biztosítani magának a kényelmes járás örömét.